Az előző rész tartalmából. Ladgok küldött nekünk egy bagyot, hogy találkozzunk, és hogy vigyek magunkban valakit, aki beszél halandzsul, a koboldok nyelvén. Ő csak egy ember jutott eszembe. Amit! Szóltam is neki, hogy mi a helyzet, és hogy hova jöjjön. Én előre mentem, és Ladgok már várt. Elmondta, hogy a terve a sisakkal kapcsolatban nem működött, és hogy Ladgok még mindig nem bízik benne teljesen. Mondjuk ezt gondolhatta volna, hogy nem lesz ilyen egyszerű. Na mindegy. De miért mi befejeztük volna a kis beszélgetésünket, megjött Amit, és bemutatta, hogy tud beszélni halandzsul. Speak gobbledygook. Oh, bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Yikes. Hát, maga tanította. Nem baj, szerencsére csak olyan valaki kell, aki olvasni tud. És azt tud. Remélem. Azt hiszem. Márba se vagyok biztos. Együtt beszivárogtunk a bányába, ahol különféle tekercsekből megtudtuk, hogy a koboldok egy hatalmas nagy fúrót építenek. Úristen, ezek metró alagutat akarnak építeni? Nem, viccet félretéve, egy rezervátumot keresnek, ahol sötét varázslat van elrejtve. Ezt mind elmeséltem Ladgoknak, és ő cserébe elmesélte, hogy miért nem követi Ranrockot. Mert Ranrock megölte az első baszorkányt, aki kedves volt Ladgokhoz, és ezt a valakit mi nem személyesen is, de valamilyen szinten ismerjük. Miriam, Fig professzor felesége. De Ranrock megölte őt, ezért nem támogatja már őt. Na de helyzetek magatokat kényelembe, és folytassuk a Roxford felfedezését. Sok kaland vár még ránk. Szóval csak annyit mondok, Alonzi! Na hát akkor hello mindenkinek, takizoli vagyok, és üdvözöllek tőleket a Hogwarts Legacy folytatásánál. Ugye legutóbb kedves barátunk Dick megkért minket, hogy szabadítsuk ki az egyik manó barátját, és ma pontosan azt is fogjuk tenni. Rossz gombot nyomtam meg? Na nézzük, csak térkép. Én a térkép vagyok. Hol van? Tudunk oda gyors utazni? Hát ott közelben igen. Na nézzük akkor, ugye itt van a házi manó. Ide tudok hoppanálni. Jack Doe sírja az, havá ide is tudok hoppanálni az kerti Észak-Rockforti régióba, és akkor onnan szépen nyílegyenesbe oda tudok repülni, mert itt talán sok a fa. Azt fogom csinálni. Jó, ezt jól megbeszéltem. This must be Tobbs's cave. I suppose I should head inside. Oké. Ez viziket megbonyolítja a dolgokat, de csak egy pöppet. Na jó, akkor hol vagytok ti? Te egy Cruciót kapsz, te egy Impériót. Meddig olyan hatásom alatt? Mindegy. Meghalsz. Csirke. Bocsi, ki kell próbálnom. Mehetünk is? Jaj, de jó. Hálószövők barlangja. Jaj, de szeretem én a pókokat. Amúgy nem. Incendio. Jó napot! Piócalé, köszönöm szépen. Ó, egy nap. Tobbs. 3 üvegcsével lemaradtál a kótádról. Tudod, hogy ez mit jelent? Azt jelenti, hogy az hűséges vásárlóim hiába keresik Seamus zsugorító főzeteit. Az ostoba hibád miatt egy hétig nem kapsz ételt. Azt is elvárom, hogy ennek megfelelően megbüntesd magad. Amikor a következő szállítmányra visszatérek, a szokásos bugyuta vigyolod helyett inkább véres kötéseket lássak rajtad, te jó ég. Ha nem teljesíted a következő kvótádat,
még 5 extra fiolát, nem csak az élelmet veszíted el. Tobbs's master is awful. Egyetértek, úristen, hogy lehet szerencsétlen manókkal így bánni? Tobbs? Tobbs? Deke sent me. Are you in here? Tobbs. Bombarda. Oké, mi volt ez a bombáda? Lumos. Ez nem robbant semmit. Lumos. Hallod? Azért. Na, hol vagyunk? Revelio. Mondom, arra kell menni, az ott mi? Oh. Itt van egy láda. Incendio. Csak egy szemüveg. No wizards. Mi? Ez most mi? Az ott remélem, hogy nem Tobbs rejtek helye volt. Revelio. Incendio. Confringo. Úgy. A tájlányból pókot az volt egy... Jó. Az ott egy halott pók. It looks as if Tobbs was here some time ago. He must have headed deeper into the cave. Bombarda! Confringo! Defender! Na jó. De haj, megöttem. Nem akarok veled így tangózni. Ó, egy szép sapka. Bíbor cilinder. Azt szerintem lehet, hogy most fel is rakom. Úgy fenn is van, de ezt ugye nem látjátok, mert hát ugye RP szabályok. Incendio! De jó. Defender! Fú, utálom a pókokat. Legalább nem akarnak velem steppelni. Tudtam, hogy itt van valami a sötétségben. 42 pénz? Na, erről beszélek. Hopp! Tobbs! Fú, de undorítóak ezek a hangok. Hogy itt mászkálnak mellettem. Na akkor csuszi! Jaj! Szia! Gyere csak az én oldalra! Oh. Legurultam. Jaj, na, első halál megvolt. Na, neked annyi. Így kell ezt megcsinálni. Na akkor. Egy újabb jegyzet. Ezt Tobbs írta. Gazda, ha Tobbsot keresi, úgy tűnik, itt az összes piócát kiszállította, és mélyebbre kell mennie a barlangba. Tobbs reméli, hogy a gazda megvárja, amíg visszatér. Túl veszélyes a gazda számára, hogy kövesse. Óvatosan a pókokkal, Tobbs. That didn't sound particularly reassuring. És még ezek után is alázattal az van vele. Vigyázzon a pókokkal. Nem. Dögölje meg a pókoktól. Komolyan mondom. Na hol van? De szép macska vagy, Sanyi. A kurva anyádat. Hola, amigo. Egy akromantula. Na.
Ne. Hú, na akkor legyőztünk egy alagogot. Jaj, jó nagy volt. És most merre? Leveli jó. Arra felgondolom. Lumos. Jó, mi van itt fent? Incendio. Jaj, ne. Kérlek, mondd, hogy alszik, csak Oh alsz. no. I have a feeling that house elf is Tobbs. Nem alszik. Gazda, ha megtalálja Tobbs testét, a nagy pók túl nehéznek bizonyult. Tobbs cserben hagyta önt és megérdemli ezt a büntetést. Tobbs gyengének érzi magát, álmos. Tobbsnak muszáj. Poor Tobbs. Left here alone with the spiders. Annak a varázslónak, aki a gazdája volt. Remélem, hogy Dick nem tudja ki ő. Újabb név került fel gyilkosság listámra. Zolini újabb áldozatot fog szedni. Hi Dick. Rossz hírem van. I'm back from the cave, Deke. Wonderful. Deke hopes you gave Deke's best to Tobbs. I'm sorry to tell you this, Deke, but Tobbs is gone. It seems he was unable to avoid the spiders in the end. Oh my. Deke was afraid of this, alone in that cave for so long. Oh, poor Tobbs. Deke and Tobbs once shared the same master. When he died, we were separated. Deke always wished Tobbs had been sent to Hogwarts too. Deke feels lucky to serve such kind witches and wizards like you. Deke will miss his friend dearly, and will raise a glass to him with a heavy heart. Sajnálom. I'm truly sorry about your friend, Deke. Thank you. You are very kind. Deke could use some time alone to think, if that's all right. Hát ez nem erre számítottam. Jó. Amondó vagyok. Nézzük meg, hogy milyen küldetések vannak. Beszélj Fitzgerald-al, portájával ki. Igen, ez a következő küldetés. Ott fogunk találkozni. Előtte én most menni fogok az egyik boltba, eladom a cuccokat, és itt találkozunk. Tényleg nem fogok látni semmit. Na akkor Alonzi! Na akkor itt is volnánk. Niamh Fitzgerald. Welcome back. Welcome back indeed. Jó napot kívánok. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Na, jön a célképen. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. Ó, a következő As you próba a know, I Roxfordban was van. headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very Be well. kell mennem az igazgatói I'll find irodájába, some way to get in. baszki. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Jaj, de jó. Ha. Na, ezt hogy? How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. Jó ötlet. Na, akkor itt vállalkozunk egy picit. Na, jó napot, Fig professzor. Egy pillanat. Egy pillanat, azt ott észrevettem. Mine now, then, you guys. Ez nekem kell.
Na most. I hope I... Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And Yeah. sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. Tényleg. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Na itt a probléma. Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. All right. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I've actually met Scrope, but I'm not sure he'll tell me. He's rather devoted to the Black family. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Ó, Wait, Százfűlé doesn't főzet. Polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does? So how do you already have Polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Ah, Time is of the essence. Drink up and I shall explain more. te kis cseles. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. Okay. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Na menjünk! Haha, én vagyok az igazgató! Ha. Do you have a moment, Professor? Nem, menjél vissza. Dolgozni. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only you'd asked me about a particular potion, and I did, yes. Well, spit it out, Sharp. Mondja, I don't Sharp, have all mi day. van? probably best not to discuss it here, sir. Én majd eldöntöm, mi a jó. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. Chewing with your mouth open? Where are your manners? Imádja. Ő is When imádja. I witness what passes for magic in these halls, What could the headmaster want? Ha? Vízi? Gareth! Mr. Weasley, what are you doing here? Don't you have, somewhere to be? Oh, Professor, yes, of course. All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. Surely you've seen him? Ah, the little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago.
muttering on about your, sterling graces, sir. I hear you're getting quite good at those concoctions you brew. I say, why don't you bring a sample of your next batch to my office? I'd like to give it a try. What? Yes, sir. I will. Thank you, sir. Thank you. On your way, Mr. Weasley. Simán elteszünk egy pár dolgot ennek az igazgatónak. Well, there's one for my diary. Oké, ez eddig egyre jobban tetszik ez a küldetés. Greetings! I mean, out of my way, children. Sziasztok! Headmaster, here, what could you want? Ominous. Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. Át fog látni I rajtam. assure you, I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. Now, Professor, a word? Igen, mi kellene? Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. but the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they are fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Tegyen úgy! Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. What did we do to deserve him as a headmaster? Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. Új hoppont. Professor Black, here. Igen, Professor Black, itt. Vissza a tanuláshoz. Mi ez az ostobaság, he? Repülgetünk? Mit akar? Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, heavy books. Tényleg segítettem neki. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Ja, Something seems a little off with the headmaster. nincs semmi gond a igazgatóval. Lehet van a gond. Itt nincs semmi gond. Stand proud, purebloods. The future is yours. Ezt szerintem te se gondoltad komolyan. Professor, I need to speak to you. Igen. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. És nem hiányzik. I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Zsúrom van Professor szó. Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What?
Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. I shall never understand that man. Shit. Tudja, hogy... Professor Fig some breathing room? Tudja, hogy el vagyunk a... most nem tudok varázsolni. De jól néz ki. Jó, majd ezt miután meg vagyunk, akkor megcsinálom, de jó. Wait until Master sees what a wonderful job Scrope is doing. Scrope! Oh, Scrope. Greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone. Even Cseles. Master himself. Hogy mersz megkérdőjelezni? Szerintem az lenne a legjobb megoldás. Én ezt van, meggondoltam magam, de nem. Hogy mersz megkérdőjelezni? Question me. I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. Vértisztaságával kapcsolatos? It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Franciául. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pure. Toujours Another pure. matter, Scrope. I confiscated this filthy diary from a student. It smells of squid and seawater. Oh, Apollonia's diary. That is quite a surprise, Master. What do you wish Scrope to do with this treasure? Rubbish. Whatever you wish, Scrope. It's your treasure. Now, off with you. Nos, itt véletlenül triggerelődött a következő szöveg, szóval most meghallgathatjátok tökéletes szinkron színész képességemet. Kurva nem tökéletes. Mindegy. Figyelem, diákok! Ezennel elrendelem, hogy a nagytermet haladéktalanul díszítsék a Mardekár nemes zászlói. Ezzel kapcsolatban ne tegyenek fel kérdéseket, sem most, sem máskor. Jó volt? Like, talán esetleg megéri? Mindegy, folytatódjék a játék. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Shit. Gyorsan. Kezd a Százfűlé főzet megadni magát. Made it just in time. It's wearing off. Hú, megadta magát. Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. Oh. Oké, ez gyorsan megcsinálom. Meg is van. Gyerünk, RPG. Majdnem. Jó napot! A nagyterem mennyezete. A nagyterem mennyezetét úgy babonázták meg, hogy a kastély feletti égboltot utánozza. Ó, tényleg, azt utánozza? Azt hittem, hogy valami tök más csinál. És itt is van valami... bagyos emelvény. Egy olyan megbűvölt emelvény, amely előtt nagy Roxford igazgatók, valamint Beck professzor beszédet tartak. Itt, ez be tudok minden menni? Be tudok ide menni. Még ezt gyorsan megnézem. Egy szemifrás. És ugye... Jó, azt a szemifrás gyorsan beszerzem. És aztán utána mehetünk is Black irodájába. Szerencse, hogy nem befolyásol semmit az, hogy én most
egy teljes napot kihagyok. Ez... Jó nagy páncél. Troll páncél. Ezt a szokatlan páncélt egy troll számára készítették. Meglepő, hogy egyáltalán megmaradt, hiszen a trollok általában nem viselnek páncélt, és érthető módon hajlamosak lennének zavarodottságukban vagy dühökben összezúzni azt. Hát, jó. Ez a trófeaterem. Merlin rend. Ez egy easter egg. A tűzsellegének ládája. A tűzsellege ebben az ősi, ékszerekkel kirakott ládában pihen. A selleg a 13. század óta arra szolgál, hogy általa válasszanak bajnokokat a trimágus tusára. Ez van a trófeaterem. Ebben a teremben található a házkupak, vagyis trófeák és párbaj trófeák és az iskolában kiosztott egyéb díjak. A rendetlenkedő diákok itt is felelhetőleg, amint kézzel fényesítik az ezüstöt a kemény munka értékének emlékeztetőjeként. Az ott mi? Roxford herbológiai díj. A Roxford gyógynövénytan területén mutatott példamutató képességei elismeréseként ezt a különleges díjat a 7 éves húgrabugos Mirabel Garlic számára adományozza. A mandragórától a fagyöngyig, a furunkullától a rugós gumiig, a növényvilággal kapcsolatos munkája minden várakozás felülmúlt. Az igen. Tetszik ez a hely. Jó. Hű, de mennyi lépcső van itt. Oda halmas, jó van. 3. szintű zárkál, 2. szintű, remek. The gargoyle. That's where I need to speak the password. Mondjuk ki a jelszót. Ó, itt volt egy... Toujours pure. Revelio. Az igazgatói iroda vízköpője. Az igazgatói irodába vezető lépcsőt egy megbűvölt vízköpő őrzi, amely csak azokat enged be, akik ismerik a jelszót. Bár higgy ki az, aki úgy dönt, hogy meglátogatja az iroda jelenlegi lakóját. Teljesen érthetetlen. Jó, ez jó. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Jó kérdés. Revelio. Alvó portrék. Nem minden igazgató és igazgatónő szereti újra átélni a boszorkány és varázsló iskola vezetésének mindennapi kihívásait. Néhányan inkább jól megérdemelt szúnyókálást választják, amikor csak lehetséges. Úgy tudom, most egy picit körbenézek, úgy tudom, hogy elvileg itt van egy easter egg, ami nem más, mint Dumbledore-nak a portréja, vagyis hát utalás a színészre, aki meghalt. Most azt nem tudom, hogy az, amelyik most jelenleg nemrég halt meg, de úgy tudom, hogy nem. Ott fent is vannak. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. Mit találok a könyvben? What can I expect to find in the book? A story. I cannot say more. You may recognize some elements of it, as I was inspired by a tale with which many wizarding children are familiar. Okay. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? Jó, komolyan mondom, nem látom. Na mindegy. Ez egy merengő. Gyógyszertár nyugta, gyógyír kerésekre egy fiola. Nyugta, hajfesték, bajuszviasz, undifút hajfény, fésű gyöngyháznyerő, hátkaparó aranynyerő, doxicid, kifizetés nagyon kis részben. A fennmaradó rész a minisztériumra kell számlázni. A tesztek süveg. Ezt a megbűvölt süveget a Roxford 4 alapítója hozta létre azért, hogy a diákokat a 4 ház valamelyikébe sorolja be. A legevidenciában jártas tesztek süveg belelát viselője fejébe, így képes meghatározni annak gondolatait és képességeit. Szerintem egy belefér. Én ezt mindenképpen megcsinálom most. Tom Denham naplója. Átvett az igazgató, nem olvasni kell. Én leszek a könyvben. Ja, az nem jó. Nicht gut. Nein, sehr nicht gut. Where am I? Professor Fitzgerald? Can you hear me?
I am here. In this place, you may call me Niamh. Niamh? You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. Nem. Ez komoly. Köpeny. Ez az egész egy nagy utalás a halál ereklyéjére? Hát baszki. Juss át a városon észrevétlenül. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Nem tudok varázsolni. Szia, halál! Hello! Én lenni barát? Csak nem tudok itt menni. Run. I should have run when I could. I'd be free by now. Hát jó. This is my chance. I'm coming, Niamh. Falon. Fordulj el. I need to time this just right. Bye, bitches. I see. A staircase straight ahead. Én nem látom, de oké. Okay. Fordulj már. Aha. Nem vagyok itt. Zoli nem lenni itt. Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Ne állj itt már, mint egy Patchkins. Itt vagyok fönn. Fú, Solid Snake-et meghazudtoló lopokodások folynak itt. For now, I need to get out of here. Where could Niamh be? Too many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Nézd mondjuk másik irányba. Oké, most te is a másik irányba fogsz nézni. Mondom én. Oh. Ott van halál. Nothing this way, but more danger. There must be another way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that way. Köszönöm szépen erre. That doorway looks like the only safe way forward. Oké, fel a lépcsőn. Ez a art style, ahogyben van ez a rész, nem számítottam rá. Nagyon jól néz ki. És egy picikét ijesztő. Nem. Megfordulnál? Kérlek? Please? Danke. Now's my chance.
Aha, danke. Ott a köpeny. That's the way forward. Can this be? I think I'm invisible. Igen. Teljességgel láthatatlan vagyok. Hahaha. Jó, de nem a hallhatatlan, szóval ott még hallani tudnának. They can't see me at all. I can get closer to them. Jó napot. És nem is tudják, hogy én itt mászkálok. This is the way forward. Finally free. Now Én csak where itt are you, Niamh? settentgetek. You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Az. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Ó, igen! I've never felt such power. Revelio. Csak ezeket nem baj. Akkor depuzom. Bombára? Ez bum. Na akkor gyertek. Most nálam a hatalom csirke. Kap! Úgy. A bodza pálca. Újabb harc. Készen állok. Na, ezt ki kell próbálnom a halál egyik árnyéken. Még többen vagytok? Ezt is kérem. Na. Ennyit erről. Gondolom erre kell tovább menni. Ez itt hogy mi ez a hely? Mármint melyik kastély? Tözsőt valahol a Roxford közelében van. Még egy harcaréna. Készen állok. Nem állok készen. A halál trollja. Hol vagytok még? Még több. Oké, 6 perc alatt sikerült. Na jó, a halál. Mondhatjuk, hogy haláli jó voltam?
Elmesszal volt, bocsánat. Na. Ott a kijárat. Akkor a következő a feltámadás köve lesz. Kíváncsiak, hogy van milyen puzzle-eket akar megoldatni velem. Itt most nem én megyek lassan, direkt sétál a játék. A simple stone. This must be for me. Az nem egy egyszerű kő, könyörgöm. Az a feltámadás köve. És rajta van a jel. Ott van a kő a kezemben. You're far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. Ott van a halál a háttérbe. Semmi sem az, aminek látszik. I can't believe she's dead. Oh, poor Niamh. Gone so young. Excuse-moi. Let us always honor her memory. Ő halt meg. Várjál, mi van? We won't be the same without her. Hi. Niamh-t kell visszahoznom. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. Csak egy árnyékot tud. Ez volt a próba. Jó, meg kell mondanom, ez volt But egyik there's a no light kedvencem. without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Oké, ez érdekesnek hangzott. De ez volt maga az egész próba? Ez volt a dungeon? Remember that, as you witness my memory. Kedvenc. Ez eddig a kedvenc. Na nézzük az emléket. Isadora, what you did for your father was remarkable, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands. saw what I did for my father. Oh, Niamh, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. Teljesen megkattant. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Teljesen megkattant a csaj.
És akkor most jön majd a 4. Is it true? Has someone completed the first 3 trials? Igen. It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. Oké, picit felkarol volt. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. Persze. It seems csak. we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The keepers, and who else? Isadora. Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. Ta-da. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Ti majd csak viszkiztetek? The hallowed hero. Wield a deadly hello. Fú. Szintlépés? I shouldn't have reacted so bitterly about your goblin friend. I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece. Lám, ki esedezik bocsánatkérésért? Vajon megbocsátod neki? Megbocsátod neki. Esküszöm, komolyan mondom, az a kis csík nagyon idegesít engem, hogy pár pixel hiányzik. Nincs küldetés. Most csak azért is. Itt 3 szemüfrás szobor van. És ott már csak 2. És még egy mindentudó lap. Gondolom, hogyha beszerzek egy mindentudó lapot, akkor lehet, hogy szintet lépünk. Még azt gyorsan meg kell csinálnom. Muszáj egyszerűen. Így nem fejezhetem be. Nem bírom. Badal-barnabás faliszőnyege. Ez a faliszőnyeg egy Badal-barnabás nevű varázsló bolondos kísérletét ábrázolja. Trollokat tanít balettra. El lehet képzelni, milyen nagy hatása lett volna a művészetekre, ha sikerrel jár. Nem. Miközben fel alá szaladgáltam, mint egy őrült, kutatva a mindentudó lapokat, hogy betöltsem azt a nagyon pici kis helyet a XP-ben, kaptam egy levelet. That relic is the key to saving Anne. I know it. Meet me outside of Feldcroft as soon as you can. Meg is vagyunk, na. Végre. Gyorsan költsük el ezt az adottságpontot.
Ezt tetszik, ez ugye megimpériózom, az csatlakozik hozzám, és minden egyes szállattal megátkozza a többi célpontot. És ugye ez segít ennél, hogy egy átkozott célpont megsebzése az összes célpontot megsebzi. Tökéletes. Én szeretném megköszönni, hogy megnéztétek ezt a részt. Hogyha tetszett, akkor ne felejtsétek el like-olni. Kíváncsi vagyok, hogy működik-e az a trükk, amit hallottam, mert elvileg, ha kimondom azt a szót, hogy like, és az, hogy angolul a feliratkozást, hogy ott lent megcsillan. Szóval figyeljetek, kimondom egy párszor, valamelyiknél világítani kell a feliratkozáskomnak. Mert subscribe button. Írjátok meg kommentbe, hogy működött-e. Mert kíváncsi vagyok, hogy működött. Na, én takizoli voltam, vagyok és leszek. Találkozunk a következő videóban. Addig is. A csíny letudva.